A Blobfish által fejlesztett Brotato egy felülnézetes lövöldözős rúglákjáték, ahol egyedi képességekkel rendelkező krumplikat irányítva kell szembenéznünk a végtelen hullámokkal és az egyre erősebb idegen lényekkel. Te ilyenkor érted, miről beszélsz? Ja. Tudom, hogy ez így elsőre elég idiótán hangzik, hogy harcos krumplik, meg idegenek, meg hé haver, mit szívtál, adjál nekem is belőle, de higgyétek el, a Brotato sokkal komplexebb és szórakoztatóbb, mint amilyennek elsőre tűnik, és hogy ezt bebizonyítsam, mesélek nektek egy kicsit arról, hogy hogyan is épül fel ez a játék. A játék kezdetekor a krumpliharcos választómenü, igen, krumpliharcos választómenü, ezt én találtam ki, fogad minket, ahol megnézhetjük, hogy az általunk szimpatikusnak vélt krumpli milyen egyedi tulajdonságokkal fog majd rendelkezni. Mi? Hogy azt hittétek, hogy csak úgy kiválasztok egyet, aztán csá? Nem, a Brotato ennél sokkal komplexebb. A játékban minden egyes krumpli eltérő előnyökkel és hátrányokkal rendelkezik majd, ezért érdemes lesz kísérletezni, hogy megtaláld a számodra legszimpatikusabbat. Vegyük példának az én egyik kedvencemet, a Cyborgot, ő itt, aki már a játék elején egy minigunnal és 200%-os távolsági sebzéssel rendelkezik, ami így elsőre tök jól hangzik, de cserébe -75%-kal csökken a mérnöki képessége, valamint -100%-os büntetés kap a közelharci és az elemi támadásokra is, így közelharci vagy elemi támadásokra építő stratégiákat felejtsünk is el nála. Szóval miután kiválasztottuk a kedvenc krumplinkat, adhatunk neki egy kezdő fegyvert is, amit érdemes mindig a karakterünk tulajdonságaihoz és képességeihez igazítani. Gondolom ez nyilvánvaló, de ha a krumplink például a távolsági támadásokra kap sok bónuszt, akkor érdemes egy pisztolyt vagy egy shotgunt választani neki, és nem pedig egy boxert vagy egy lándzsát. Miután megvan a kiválasztott karakterünk és a neki szánt kezdő fegyver is, akkor már csak az 5 nehézségi szint közül kell választanunk, és már kezdhetjük is a gyilkolást! A játékban 20 pályán keresztül kell életben maradni, ahol az első pálya 20, az utolsó pedig 90 másodpercig fog tartani, plusz a 20. pályán még egy főellenséget is a nyakunkba fogunk kapni. A harcok során minden megölt idegen után ilyen kis világító zöld izéket gyűjthetünk össze, nem tudom, én csak urániumrudacskáknak neveztem el őket, amelyek nem csak a szintlépésünket segítik majd elő, hanem fizetőeszközként is szolgálnak, amikkel különböző fegyvereket és képességeket támogató tárgyakat vásárolhatunk a hullámok végén található boltban. Emellett kis kaktuszokat is összeszedhetünk, amelyek az életerőnket töltik majd vissza. Minden pálya végén lehetőségünk lesz vásárolni a játék úgynevezett boltjában, ahol több száz különböző fegyver és tárgy közül választhatunk majd, amelyek a szokásos értékeiken felül mind rendelkeznek egy ritkasági szinttel is, ami meghatározza, hogy milyen erősségeik és egyedi képességeik lesznek az adott fegyvereknek és tárgyaknak. Minél ritkább egy fegyver vagy egy tárgy, annál nagyobb előnyökhez juthatunk majd a harcok során, így érdemes ügyesen megválasztani, mire költjük az erőforrásainkat. Harcos krumplink egyszerre 20 tárgyat és 6 fegyvert tarthat majd magánál, így érdemes lesz mindig megfontolni, hogy milyen fegyvereket tartunk meg, és melyeket cserélünk le erősebb opciókra a bolt kínálatából. A bolt nem csak vásárlásra, hanem fejlesztésre is lehetőséget biztosít, aminek a lényege, hogyha két ugyanolyan ritkaságú és típusú fegyverrel rendelkezünk, akkor azokat kombinálva egy még ritkább és erősebb fegyvert kapunk, ami jelentősen növelheti az esélyeinket a következő körbe. Ezen kívül a tárgyaink fejlesztésére is van lehetőség, így azok még hatékonyabbá válnak és tovább erősítik majd a karakterünket. A bolti tevékenységek elvégzése után pedig nem marad más hátra, mint nekivágni a következő körnek, amíg el nem jutunk a 20-ig, ami után mondanám, hogy vége van, de ez nem teljesen igaz, mivel a játékban van egy végtelen mód is, amit egészen addig folytathatsz, amíg meg nem unod, vagy ki nem nyírnak az idegenek. Bár az unalom ellen megoldás lehet a beépített coop mód is, aminek köszönhetően a haverokkal együtt tudunk majd krumpliskodni. Ne kérdezzétek, mit jelent ez a krumpliskodni.
bábiskodás szó, még én se tudom. Stratégiák, képességek, fejlesztések, remélem ezekkel már jobban tudtam veletek érzékeltetni, hogy miért is mondtam azt a videó elején, hogy a Brotato sokkal szórakoztatóbb és komplexebb, mint ami ennek elsőnek tűnik. Persze ezzel nem azt akarom mondani, hogy ezt a játékot csak azok tudják élvezni, akik már a reggeliük mellé is XCOM-okat és Baldur's Gate-eket fogyasztanak, de azért nem állt átgondolni a lépéseinket ebben a játékban. Ugyanakkor fontos megjegyeznem, hogy a Brotato játékmenete nagyon könnyen megtanulható, úgyhogy nem kell attól félnetek, hogy ilyen Souls-like szintű időket kell majd beleölni ebbe a játékba, hogy meg tudjátok tanulni a dolgokat. Remélem ezzel a videóval meg tudtam hozni a kedveteket, hogy kipróbáljátok ezt a játékot. Ha igen, akkor a Brotatót meg tudjátok vásárolni PC-re, PS4-re és 5-re, Xbox One-ra, Xbox Series X és S-re, Nintendo Switch-re és mobiltelefonokra is. Ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni és megosztani a többiekkel, valamint leírni a véleményeteket is. Én köszönöm a megtisztelő figyelmet, és tudjátok, találkozunk legközelebb is. Sziasztok!